Üdvözlöm minden kedves nézőm, Kartos Patrik vagyok, és a mai videóhoz egy 2025-ös Toyota Land Cruiser Prado modellt hoztam, a 250-es új generáció szériát. Orrában a 2,8 literes, 4 hengeres turbófeltöltős dízelmotorral. Hosszú idő után európai piacra is megérkezett a Land Cruiser új generációja, aminél visszatért a régi modellek szögletes, robusztus formavilága, ami igazán vonzó megjelenést ad az új generációs modellnek. Az új szögletes formavilág a robusztusabb hűtőrács dizájnnal és a szélesen elnyújtott új fényszórókkal agresszív tekintetet adnak az új generációs modellnek. Az új generációs Land Cruiser Prado modell belterében visszatér a robusztus formavilág és a masszív felületek. A beszállás után magas üléspozícióban foglalhatunk helyet a kényelmes bőrülésekben, ami a tesztelt autó esetében ülésfűtéssel és szellőztetéssel is fel van szerelve, hátsó üléssor esetében csak a két szélső ülés. A kormánykeréken visszatér a szögletes robusztus formavilág, és a nyomógomboknak köszönhetően könnyedén tudunk szinte mindent kezelni vezetés közben is, ami szerintem jobb visszajelzést ad, mint a Volkswagen csoportos modelleknél a kormány nyomógombjai. A kormánykerék mögött a TFT kijelző hasonló dizájnt kapott, mint a Corolla Cross, Toyota Camry modellek esetében, ami egyszerűen kezelhető információ tekintetében is. A hosszú távú országúti fogyasztása 9,3 literre lecsökkent, hosszú távú használat esetén, városi használatnál ilyen 12 literig fel tud menni az átlagfogyasztás. A TFT kijelzőn a kormány nyomógombjaival a segédrendszereket is tudjuk kezelni, ami vezetés közben hasznos tud lenni, de az alapbeállítás sem zavaró szerintem. A középkonzol laposan elnyújtott széles kijelzője elég nagy, hogy jól látható legyen a GPS információi, és a beállításokat is könnyedén egyszerűen meg tudjuk oldani, ami után szinte hozzá se kell nyúlni az autó kezelőfelületéhez, ennek köszönhetően az egyszerű dizájn is bőven elég a Toyota modellbe. Lefelé haladva, a műszerfalon és a kezelőgomboknál a Land Cruiser esetében elhagyták a fényes fekete betéteket, ami könnyedén karcolódik, így a terephasználat esetén nem túl előnyös. A szellőzők alatt nyomógombokat találunk, amivel könnyedén tudjuk kezelni első és hátsó hőfokbeállítást és a ventilátor erősséget is, mivel hátul is tudjuk állítani a klíma hőfokbeállításait, mint a Volkswagen csoportos modelleknél, viszont a Land Cruiser esetében egy nyomógombbal könnyedén tudunk váltani a hőfokbeállításnál, hogy a hátsó utastér beállításait kezeljük, ami könnyedén a vezetőnek szánt nyomógombokkal megoldható, a ventilátor esetében is. A váltó mellett találjuk a vezetési módválasztót, amivel külön tudjuk kapcsolni az utcai vezetési módokat és a terephasználathoz szükséges vezetési módokat. Az előd után megtartották még a könyöktámaszba integrált tárolórekeszt, ami kapcsolható, hűtéssel rendelkezik, és könnyedén elfér 4 fél literes üdítő is a könyöktámasz rekeszben, ami kellemes hőfokon tartja hosszú utazás során, még a nyári melegben is a kedvenc üdítőnket. A hátsó üléssorba beülve óriási tágas beltérben foglalhatunk helyet, ami 3 termetes felnőttnek is kényelmes, szellős belteret ad az utazáshoz. Az első üléssorhoz hasonlóan a beszállást egy masszív kapaszkodó és az oldalfellépők segítik, ami után könnyedén be tudunk szállni hátra, amit a széles szögben nyíló hátsó ajtók is megkönnyítenek. A hátul utazó kényelmét a külön állítható hőfok, valamint a fűtött és szellőztetett két szélső ülés is tovább fokozza, és még a tető is kapott integrált szellőzőket, amik a műszerfal szellőző nyílásaihoz hasonlóan igényeinkhez állítható, még a leghátsó harmadik üléssorban is, amik a hosszú utazásokhoz jól jönnek. A második üléssorban a háttámla dőlés szögét egy karral tudjuk állítani, valamint ezzel a karral tudjuk ledönteni teljesen, ami után könnyedén be tudunk szállni a harmadik üléssorba is.
A harmadik üléssor elektromosan mozgatott a háttámló dőlésszög állítás tekintetében is. A harmadik sorba elég könnyű a beszállás, amihez teljesen előrehajtható a második üléssor, a kar meghúzásával, ami után könnyedén be tudunk szállni a széles szögben nyíló hátsó ajtókon keresztül. Amint beültünk, egész tágas beltérben foglalhatunk helyet, még a leghátsó sorban is. A leghátul utazók az elektromosan állítható háttámló dőlésszög mellett kapnak pohártartókat és USB-C csatlakozót a mobil töltéséhez, valamint a szellőzők a csomagtérnél is megtalálhatók a tetőbe építve, amik kellemesebbé teszik a leghátsó sorban is az utazást, télen-nyáron egyformán. Az új generációs Land Cruiser 250-es szériánál már felfelé nyílik a csomagtérajtó, de meghagyták a külön nyitható csomagtérajtó üveget, amit szintén jelez az autó rendszere, ha nem csuktuk be rendesen, mint az ajtókat. Alapesetben 1063 literes az új generációs Land Cruiser csomagtere, 5 üléssel használva és tetőig mérve a csomagtér méretét. De ha használjuk a plusz 2 ülést, ez esetben már csak 171 literes csomagterünk van, valamint ha a csomagtér teljes méretét kihasználjuk a hátsó ülések ledöntésével, ez esetben már 2000 literesre bővül a csomagtere az új generációs modellnek, ami már egy kis furgon méretű raktér. Az új generációs modell orrában már egy átdolgozott 2,8 literes 4 hengeres turbodízel motor dolgozik, 205 lóerővel és 500 Nm csúcsnyomatékkal. A maximális teljesítményét 3000 fordulaton adja le, ami mellett az 500 Nm-es csúcsnyomatéka már 1600-as fordulaton rendelkezésünkre áll, ami érezhető, amint rálépünk a gázra, gyorsan, lendületesen, nyomatékosan megindul a termetes Land Cruiser modell. A maximális nyomatéka viszont teljes gyorsulási idő alatt rendelkezésünkre áll, mivel 2800-as fordulatig adja le a maximális nyomatékot, és az automata váltó 3000-es fordulatnál vált el. Az európai piacon limitáltan elérhető Land Cruiser modell 3,5 tonna vontatható tömeget tud húzni a sajtóanyag szerint, és a környezetvédelmi előírásoknak köszönhetően a dízelmotort kiegészítették még SCR katalizátorral és egy 17 literes karbamid tartállyal is. A közvetlen kormányzás és a gyors gázreakció sokkal személyautósabb menetteljesítményeket tud nyújtani az új generációs Land Cruisernek. És 2026-tól már csak mild hibrid rendszerrel kérhető a Land Cruiser modell, ugyanúgy a 2,8 literes dízelmotorral kombinálva. Az átdolgozott dízelmotor az új 8 fokozatú automata váltóval kombinálva sokkal hatékonyabb üzemanyagfogyasztás tekintetében, és sokkal jobb az összhang a teljesítmény és üzemanyaghatékonyság tekintetében. A gyors gázreakció és az új váltó lehetővé teszi, hogy egy kis gázadásra is gyorsan, lendületesen meginduljon az új generációs Land Cruiser, amikor megugrik a fordulatszám, és lendületesen, nyomatékosan megindul, és egészen 4000-es fordulatig szinte elengedi forogni a motort az automata váltó, kis gázadás esetén viszont 3000-nél már elvált. Viszont ha a lockup módot bekapcsoltuk, nem engedi a rendszer hirtelen megugrani a fordulatszámot. Az új 250-es modell az előd után visszahozta a Land Cruiserek jellemzőit, vezetés, technika és formavilág tekintetében is, valamint a sajtóanyag szerint nagyobb teljesítményű generátorral is kiegészítették a dízelmotort, és egy teljesen új turbofeltöltőt is kapott, ami a hatékonysághoz hozzátesz. Terepképességeit tekintve is kiemelkedő az új generációs modell, és még csodot lehetett forgalmazni ezzel a 2,8 literes 4 hengeres dízelmotorral, a mild hibrid rendszer nélkül is.
Ha végignézted a videóm és tetszett, lájkold és kövess be. Ha van olyan modell, ami érdekelne, írd meg kommentben.